Üdvözöllek ismét benneteket! A mai szólásnak a címe az élő Isten hívása az életünkben. Szeretett barátaim! Lehet, hogy most ültök itt először velem szembe, és talán még soha nem hallottátok az Úr Jézus Krisztus üzenetét, ahogyan ma szól hozzátok. De hadd mondjam el, nem véletlen vagy ma itt. Isten szól hozzátok, mert ő ismer titeket. És ő szeret benneteket, és veletek együtt szeret lenni. Az ő szava így hangzik. János Evangélium 3. rész 16. igében. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta, hogy aki hisző benne el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Ez az evangélium szíve. Isten szeretete nem elvont. Nem egy olyan gondolat, amit nem lehet követni, hanem a cselekvő és élő ige. Ez egy valóság. Ő elküldte Jézus Krisztust, hogy megmentse a világot, hogy megtartassék a világ általa. Így megmentett bennünket a bűntől és az örök haláltól. De talán azt mondod most, én nem vagyok vallásos, ez nem rám tartozik, tele vagyok hibákkal. Nem biztos, hogy Istenhez tartozom, de igen. Az ige mást mond rólad. A Biblia így hangzik. Róma levél 6. rész 23-as ige. Mindannyian vétkeztek, és híjával vannak az Isten dicsőségének. A bűn zsoldja a halál, Isten kegyelmi ajándéka pedig örök élet Krisztus Jézusban, a mi Urunkban. Bizony, igaz. Mindannyian bűnösök vagyunk. Egyikünk sem tökéletes. De éppen ezért jött el Jézus. Nem az igazakat hívta, hanem a bűnösöket. Nem az egészségesnek van szüksége orvosra, hanem a betegnek. És tudjátok, mi a jó hír? Hogy Isten nem ítélni akar, nem elítélni, hanem megmenteni mindannyiunkat. Az Úr maga mondja a János Evangélium 12. rész 47-es igéjében. Nem azért jöttem, hogy elítéljem a világot, hanem hogy megmentsem azt. Ezért van ma itt az evangélium üzenete. Itt és most. Jézus meghalt a kereszten, de harmadnapon feltámadt a halálból. Él, és ma is hív téged, hogy bízd rá az életedet. Lehet, hogy most azt érzed, hogy mit kellene tennem ezért. A Biblia nagyon egyszerűen felel neked a kérdésedre. Higgy az Úr Jézusban és üdvözülsz. Róma 10.9.10-ben azt írja az ige. Ha szíveddel hiszed, hogy Isten feltámasztotta őt a halálból, és száddal vallást teszel az Úrról, üdvözülsz. Ennyire egyszerű. Ez az evangélium. Nem vallási szokások gyakorlása, megőrzése. Nem teljesítmény, nem jó cselekedetek hosszú sora, hanem Jézusba vetett hit. És mi történik akkor, ha hittel hozzáfordulsz? Az írás ígéri neked a 2 Korintoszi levél 5. rész 17. igéjében. Ha valaki Krisztusban van, új teremtés az. A régiek elmúltak, ímé újjá lett minden. Bizony, testvérem. Ha te új teremtés vagy, és újjászületsz az Úrban, akkor minden elmúlik, ami eddig történt veled. Az Úr nem emlékezik még róla többé. A feledés óceánjába dobja, és nem keresi meg. Az egy feneketlen óceán. És újjá lett minden. Új teremtés vagy az Úrban. A Róma levél 10. rész 13. versében írja az ige, hogy mindenki, aki segítségül hívja az Úr nevét, üdvözül. Isten ma új életet akar adni neked. Lehet, hogy eddig terhek, bűnök, félelmek nyomták a szívedet, de Jézus leveszi rólad ezeket. És szabadságot ad, örök szabadságot. Lehet, hogy egyedül érzed magadat, de Jézus baráttá és megváltóddá lesz. Ezért ma így szól hozzád, jöjj, ahogy vagy. Nem kell előbb jobbá válnod.
Nem kell gazdagabbá válnod. Nem kell tökéletesebbnek lenned. Csak hittel fordulj hozzá. Zárásként hadd mondjam el, Isten szeretete személyesen neked szól. Ő azt mondja a Jelenések 3. rész 20-as igében: ímé az ajtó előtt állok és zörgetek. Ha valaki meghallja hangomat, és benyitja az ajtót, bemegyek ahhoz, és vele vacsorálok, ő pedig én velem. Dicsőség az Úrnak. Ma Jézus a szíved ajtajánál áll, és zörget. Most az én kérdésem jön. Megnyitod előtte az ajtót. Imádkozzunk együtt, ha szeretnéd átadni az életedet neki. Uram Jézus, köszönöm, hogy szeretsz. Köszönöm, hogy meghaltál értem, és feltámadtál. Elismerem, hogy bűnös vagyok, és szükségem van a te kegyelmedre. Kérlek, bocsáss meg bűneimet, költözz a szívembe, és légy az életem ura. Átadom magam neked, Uram. Ámen. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Áldjon az Úr benneteket.